Sziasztok! Ez most egy olyan videó lesz, amiben gyűrűt fogunk csinálni, tudjátok, amit megígértem, ezt a gyűrűt. Még ezt egy hónapja ígértem meg, de most elkészítjük. Itt most együtt. Na, akkor szükségetek lesz 3x3 darab gumira, vagyis én így gondolok. Így, hogy 3-szor kell bármilyen színű gumi. Én így választottam. Egy. Ez az első. A második. És a harmadik. Meg még kellnek fekete, fehér gumik. Ebből több kell, de lehet bármilyen színes is. Mindegy. Akkor kezdjünk is hozzá. Fogjuk meg a fehér gumit, és rakjuk így ilyen nyílba rá a rainbow-munkra. De olyat fogunk csinálni, hogy még kell hozzá, ezért mondtam, hogy nem csak egy pár gumi kell. Mivel ez pontosan így fog kinézni. És akkor most pedig jöhetnek a színes gumik. Ugye megfogjuk az első hármat. Igen. És felcsavarjuk többször is. Na, én 4-szer csavartam fel, de akárhányszor felcsavarhatjátok. Igen. Na, így kell, hogy kinézzen, mivel horgoló tűre kell felcsavarni. Aztán megfogunk egy fehér gumit. Így. És ráfűzzük a gumikat. Így. De mind a hármat rá kell húzni, ne felejtsétek el. Nem csak egyet, kettőt. Meg így el kell igazgatni. Így nézzen ki. És így toljátok át, hogy ide húzzátok. És így, én mondjuk egyesével csinálom, de átolhatjátok fel az egészet is egyszerre. Az a lényeg, hogy ilyen legyen. Most pedig megfogjuk a rainbow-munkat, és mindjárt mutatom, hogy kell rárakni. Ugye van két hely, kisebb hely a végén, oldalon, és így kell, hogy kinézzem. És ezt még megcsináljuk 3-szor, csak így fogjuk rakni, így, meg így. De akkor veszünk ugye majd még egy fehér gumi kell nekünk. Ez, ja, várjatok. Na igen, most. Akkor ugyanezt megcsináljuk a többi gumival, amilyen szint ti választottatok. Ugye ugyanúgy 4-szer kell feltekerni, vagy ahányszor ti szorosnak látjátok, annyiszor. Így, ugye megvan megint. Megint kell ugye a fehér gumi, és szó ugyanúgy áttoljuk. Jaj, ez most nekem jött össze. Vagyis nem jött össze, hangosabban mondom, lehet, hogy nem halljátok.
és akkor most megfogjuk újból, és elkezdjük áttolni őket. Na, szóval így nézem ki, és akkor ezt megint fel kell rakni ugyanúgy, hogy így nézzem ki. Kicsit megigazgatjuk, de nem a legfontosabb dolog, mindegy. És ugyanezt megcsináljuk harmadszorra. És akkor el is kezdhetjük horgolni. Figyeljetek, ugye remélem felraktátok ezt a kis vizét. Nem is tudom menni ezt. Mindig nagyon figyeljetek oda a horgolásra, mivel amikor én csináltam, akkor nekem úgy színben volt, hogy az egészet újra kellett kezdenem. És akkor a másik oldal. Így nézzen ki. Fogjátok egy nyomit, és akkor ezzel húzzátok át. Mivel ez nagyon vastag lenne itt nekünk. Így. Fogjuk egy eskapost, és ebben fűzitek bele. Nem a legkönnyebb. Na most igen. És szedjük le őket. Na és ha leszettétek, így kell kinéznie. Igazítsatok el. De megkapjátok az alapformát. Igen. És akkor utána itt van egy ilyen kis zébizé a végén, itt van a kapocs, de a másik oldalán kell, hogy legyen ilyen körképződmény. Ezt rakjuk a rainbow-unkra, és ebből csinálunk egy ilyen egyszerű karkötőféleséget, de akkor legyen, hogy az ujjadat körbeérje. Vagyis olyan legyen, hogy itt van a kör, és átdugunk rajta egyet. És akkor lesz még egy körünk, és ezt így csináljuk. De úgy csináljátok, hogy ne szorítsa a kezeteket. Kezeteket ujjatokat mindegy. Jaj. Igen, és hogyha meg vagytok vele, akkor itt a kapocs, itt pedig van az a vége, és akkor a kapocsba dugjátok bele. És már készen is van a gyűrűnk. Lehet, hogy akinek egy kicsit nagy, meg el kell minket igazítani is, de hát lényeg, hogy készen van. Na, így néz ki, és ez pedig a régi. Ezt is felveszem azért, hogy nézzétek meg. Na, mindegy.
egy szóval ez így néz ki. Tulajdonképpen nekem majdnem ugyanolyan színűre sikerült, de hát nem baj, ez van. És akkor megköszönném, hogyha feliratkoznátok a csatornára, és hogyha lájkolnátok, megírnátok kommentet, hogy mit szeretnétek még látni, mivel most ezt is elkészítettem, és most per pillanat nincs is több ötletem. De hát, hogyha írtok nekem, én nagyon boldog leszek, és igyekszem megvalósítani. Hát, igen, tulajdonképpen ennyi lett volna ez a videó, és köszönnék. Sziasztok!